mutattam be az érdeklődőknek. Selyei Panni vagyok, Károly körút 4, második emelet 7. Ezen a napon 70 évvel ezelőtt megváltozott az én saját és az egész családom élete. Nekünk át kellett költözni a Károly körút 8-ba. Nagyon szép szobor van ma is az udvaron, de semmi ismerősre nem találtam. Próbáltam éppen nap alkalmából tájékozódni, hogy hát volt osztálytársam, Weiss Jutka neve, vagy ebben a házban Szabó Évinál születésnapoztunk, nincs ismerős. Közelebb. Így jó? Jó. Szóval bepottyantunk, csöppentünk egy számomra nagyon varázslatos, érdekes helyre, a Károly körút 8 első emelete, amelybe csupa grófok, bárók laktak. És oda az átjáró szobába mi 4 tagú családunk, az orvos apám, az anyám, a bátyám és én helyet kaptunk egy paraván mögött. De nem volt kényelmetlen ez az együttlakás, mert mindenki nagyon kedves volt hozzám. Azonban ezek a úrihölgyek, hát nem tudták a konyha csinyát-bínyát úgy csinálni, főleg szűkös körülmények között, mint az anyám, és akkor az anyám nekiállt a 3 négyzetméteres tüzelővel fűthető tűzhelynek, és ott a meglévő ennivalókból közös ételeket főztünk. A kukta volt báró Wolfner, a másik kukta én voltam, a harmadik a valamelyik férj, Schossberger báró. Úgyhogy ez volt a Károly körút 8. Gyerek, játék, baba nem volt a közelemben, az mind ott maradt a Károly körút 4-ben. Természetesen a szüleim tudták, hogy ez nem végállomás, és apám mindenféle módon megpróbálta, hogy tovább lépjünk innen. 2 utat választott. Az egyik, hogy az első világháború idején önkéntes medikusként ezüstvitézségi érmet kapott. Az akkor már nem volt érvényes semmilyen mentességre, de az aranyvitézségi éremmel akkor még nem kellett zsidóházba költözni. A leleményes apám áthamisítatta ezt a kitüntetést, így néhány hét múlva eltűntünk a Károly körút 8-ba. És akkor következett különböző bujkálás, különböző ismerőseknél, míg végül, amikor már ostrogolt és lőtték ezt az egész körzetet és a ház, az eredeti lakók, a Károly körút 4 ház lakói a pincében éltek, egyszerre csak szívesen látott vendég volt az orvos és a családja, hogy legyen kéznél valaki, ha jön a belövés, a sebesülés, a bombázás. Itt mirat ránk a január 17-e este, amikor is a vízkijáraton megjelent az első orosz katona. Ez nekünk valóban az életet jelentette, mert semmiféle papír, semmiféle Wallenberg, Schutzpasst akkor már nem jelentett védettséget. A Wallenberg kapcsolatról még egy mondatot. Az apám bejárt a svéd követségre, és odaadta a mi írógépünket. Kampben, nagyon jól emlékszem, mert azon tanultam pötyögtetni a betűket. És az élet olyan különös, hogy egy londoni turista utam alkalmával elmentem a II. Világháború múzeumban. És ott éppen egy kiállítás volt, és sóbálvánnyá váltam, mert egy vitrin alatt ott volt a kappelgépünk azzal a felirattal, hogy Wallenberg írógépe, és vele szemben az egy írógépünk. És én nem is tudtam, hogy a bátyám kijutatta ezt az írógépet, úgyhogy ez egy teljes meglepetés volt nekem. És olyan egyébként olyan együttérzőek voltak a múzeumban, az egészről egy dokumentációt és egy köszönő